Na, itt lenne a garázsban. Ott látod azokat a kampókat? Ott az egyik, ott a másik, a harmadik, a negyedik. Távolról ez így néz ki. Na most meg kell keressem a hintát, amit fogalmam sincs, hova tettem. A kutyafáját. Valahol nem tudom. Nem tudom, melyik dobozba tettem. Na, elővarázsolom legközelebb, és felteszem. Ott lenne a helyes, szóval. Ott az egyik, második, harmadik, negyedik kampó. Azon lenne. És itt van a kis garázsba. Itt a kis házi mozi. Ugye be kell hozni a lányokat. Ott a vászon. Oda megy a film. Ott a projector fent. És akkor innen küldöm a filmeket. Innen, és ott vannak a filmek. Külön kategóriába. A szexintán meg hirtelen nem találom. De itt van valahol. A legközelebb elővarázsolom.